Wow, thank you for the warm welcome. Köszönöm a meleg üdvözletet. It's a pleasure to be back here after 1982. Nagy öröm újra Magyarországon lenni 82 után. No, I was many times here after 1982. Nyilván 82 óta is sokszor voltam már itt, But today is a special day. de a mai nap különleges. Yeah, let me tell you a little bit about my story with Hungary. Hadd meséljek egy kicsit a történetemről Magyarországgal kapcsolatban. I think Zita told you a little bit about that background, Zita már egy kicsit említette, but I must tell you a little bit more. én most szeretnék néhány részletet hozzátenni. I was here in 1982 the first time, Legelőször 82-ben voltam itt, and really in that time when we come from East Germany to Hungary to Budapest to the Balaton Lake, és akkor Kelet-Németországból jönni Magyarországra, Budapestre, a Balatonra. that was for us wow. Számunkra ez volt a hű. Because of many reasons. Yeah. First of all, here in Hungary, there was the only communism country which has a little bit liberality. Sok oka volt ennek. Az egyik, hogy Magyarország egy olyan határos kommunista ország volt, ahol kicsit már liberalizmus volt. It was more colorful than in East Germany. Sokkal színesebb volt, mint Kelet-Németország. We could buy records from Black Sabbath, from the Rolling Stones and Pink Floyd. Tudtunk venni lemezeket a Black Sabbath-től, a Rolling Stones-tól vagy Pink Floyd-tól, And we could have fun here. és itt tudtunk jól érezni magunkat. So, and then I was many times here in the 80s, every year. A 80-as években minden évben jöttem Magyarországra. And then comes the year 1989. És aztán eljön az év 1989. Maybe some of you remember that time. Talán vannak köztetek olyanok, akik emlékeznek erre az időre. And I am from East Germany, and I will never forget what the Hungarian people did for the East German guys in 1989. Thank you so much for that. Én kelet-németországi vagyok, és soha nem fogom elfelejteni kelet-németországiként, hogy mit tettek a magyarok értünk 1989-ben. Ezt nagyon szépen köszönöm. And all the time when I was here in Budapest with friends or with girlfriends, whatever, we were at the Hilton Hotel in the next to the Fischerbastei. I don't know in English what is that. Mindig, amikor jöttem a barátaimmal, vagy a barátnőmmel Magyarországból, mindig egy kis hotelben szálltunk meg. And with our East German marks, nobody want to let us in. A kelet-német frankunkkal senki nem akart minket beengedni. And I say, fuck. És azt mondtam, hogy bassza There meg. come these workless people from West Germany, they could go in, and we hard worker, we couldn't. Aki Nyugat-Németországról jön, azt beengedik, mi kelet-német keményen dolgozókat meg nem. And yesterday, I was walking around the Fischerbastei and the Hilton Hotel, És tegnap sétáltam a halászbástyánál, a Hilton szállóban, and I walked in, ugyanannál a hotelnél, és besétáltam, and I thought by myself, now I built together with my best friend and business partner, Roman Zsimia, that company, és arra gondoltam, hogy most itt vagyok a legjobb barátommal és üzleti társammal, Romannal a cégből, and we are so successful we can buy that Hilton Hotel. és most olyan sikeresek vagyunk, hogy meg tudnánk venni azt a hotelt, ahova korábban nem akartak beengedni. That's life. Ez az élet. But all my life I had everything here in my mind. De egész életemben fejben játszottam a játékot. I want to be a millionaire before I know the word millionaire. Milliómos szerettem volna lenni, még azelőtt, hogy tudtam volna, hogy mit jelent a szó, hogy milliómos. I saw in the communism time, I saw movies from America, from France, from all over the world. Láttam a kommunista időkben filmeket Amerikából, Franciaországból, szerte a világból. And I always want to be successful, and I always want to be rich, and I always want to be free. Mindig sikeres, gazdag és szabad szerettem volna lenni. And ladies and gentlemen, when you want to be free, when you want to be rich, when you want to be successful, is the right place here. Hölgyeim és uraim, ha ti gazdagok szeretnétek lenni, szabadok szeretnétek lenni, és sikeresek szeretnétek lenni, ma itt jó helyen vagytok. Because everything is here, and we show you today a vehicle which can bring you to that success which you want. Mert ez fejben dől el. Ma egy járművet fogunk bemutatni, ami megadja neked azt a sikert, amire vágysz. Maybe you know our slogan, unlimited life.
Lehet, hogy ismeritek a szlogenünket, hogy határtalan élet. I don't know what's your definition about unlimited life, Nem tudom, hogy számodra mit jelent a határtalan élet, but I can tell you everything is possible in that company. de hadd mondjam ezt el, hogy minden lehetséges ennél a cégnél. Because we are not a company which is existing since 3 months and we promise and promise and promise and have no proofs. Mi nem egy 3 hónapja létező cég vagyunk, ahol ígéretek és ígéretek vannak, de nincs bizonyíték. We have now more than 20 people, they are real millionaires in the company. Most már több mint 20 befektetőnk van a cégben, And we have thousands of people, they still have the lifestyle of a millionaire. és több ezer olyan ügyfelünk vagy munkatársunk van, akik egy milliómos életstílusát élik. And I'm here not alone today. Ma itt nem egyedül vagyok. We have our global marketing director, Mr. Paul Ward. Itt van a globális marketing igazgatónk Hugh Paul, And we are more than proud to have him on board, and he will tell you later what it means to have a lifestyle of a millionaire. Long time before you are a millionaire. Nagyon büszkék vagyunk, hogy ő itt van, és ő el fogja nektek ma magyarázni, hogy hogy kell egy milliómos életstílusát élni, bőven azelőtt, hogy ténylegesen milliómossá válnál. You speak very good Hungarian. Nagyon jól beszélsz magyarul, mármint Wow, én. super. Good. Good translate, good man. Szóval jó a fordító, mert jól beszél magyarul. Okay, then let me ask some questions. Who is here today the first time? Hadd tegyek fel néhány kérdést. Ki van itt ma először? So 50%, wow. Látom a többség. Hű. A warm welcome especially to you. Különösen meleg szívvel szeretnélek titeket üdvözölni. I have bad news for you. Rossz hírem van. We can't tell you everything today, Ma nem tudunk mindent elmondani. but we can give you an idea De tudunk adni egy elképzelést, which can really change your life. ami meg tudja változtatni az életedet. And you saw the video from Lydia. Láttátok a videót? That is what we are doing. We are changing people's life. Ezt tesszük, megváltoztatjuk emberek életét. So, and I want to, in my speech, I want to tell you a little about the background, about the philosophy, and about some news from FutureNet. És szeretnék mesélni a háttérről, a filozófiáról és néhány hírről a FutureNet-tel kapcsolatban. And Mr. Paul will later will make you a small business presentation. És utána fogtok kapni egy rövid üzleti prezentációt, And then you have the base information of FutureNet today. és aztán megkapjátok a FutureNet alapinformációit, And then you should go in contact with your sponsor and with your leader here in Budapest. és utána töltsetek időt a szponzorotokkal és a vezetőtökkel itt Budapesten. And it was a pleasure for us, for you, Paul, me, and Alex, and Janets, to meet yesterday the leader here in Budapest. Nagy öröm volt számomra, Hugh Paulnak és Alexnek, hogy találkozhattunk a vezetővel Budapesten tegnap. And I saw a lot of passion. Rengeteg szenvedélyt láttam, I saw happiness. rengeteg boldogságot láttam, And I saw really, really professional leader. és egy igazi profi vezetőt láttam. Yeah. This is especially thanks for Marta for inviting us here. Márta, külön köszönet, hogy meghívtál minket ma. Monica, thank you very much for organizing everything. Monika, köszönjük neked, hogy megszerveztél mindent. We meet Bella. Bella is a great leader. I feel it. And we have still plans with him to make FutureNet in Hungary really big. Béla, neked is külön köszönjük, te egy különleges vezető vagy, és terveink vannak arra, hogy a FutureNet Magyarországon igazán nagy lehessen. Yeah, and it was a pleasure to sit together with you. Egy élmény volt leülni veletek, And this is what we want to do. We are not an online company which you can see only in the screen, és ez a tervünk. Mi nem egy online cég vagyunk, amit csak egy képernyőn látsz. because it's a people business and we want to go in contact with the people. Ez az üzlet az emberekről szól, és ezért szeretnénk kapcsolódni az emberekkel. My best friend Roman my best friend and business partner Roman is not here, A legjobb barátom és üzleti társam Roman nincs ma itt, but we called in the morning and he said regards to everybody in Hungary, de beszéltünk vele ma reggel, és üdvözletét küldi mindenkinek Magyarországon, and hopefully next time we will come together. és remélem legközelebb együtt tudunk jönni. Okay, I hope I don't forget anything for the welcome. No, I think so. Let's start maybe with a little bit
presentation. I have here the fantastic technique. Kezdjünk bele lassan a prezentációba. Előveszem a varázsbotom. But the technique is not working? Hát, ha Now működik. it's working. Ah, it's me. Wow. Ott én vagyok. Hű. Okay. So, when you are new or when you are still in the company, then it's always good to know how was the idea of the company, how was the story till today. Amikor új vagy csak indulsz a cégben, akkor nagyon jó látni a történetet, hogy mit zajlott, mire ide jutottunk. And Roman and me, we meet the first time 6 years ago. Románnal 6 éve találkoztunk először. And Roman's background is from the traditional business. Román háttere a tradicionális üzletből van. He was the owner of big company in Poland. Lengyelországban egy nagy cég tulajdonosa volt. He was study and he had companies in Germany. Németországban tanult és vállalkozott. And my background is 28 years in the MLM industry. Az én hátterem 28 évet MLM-eztem. And we come together Összejöttünk, and we fall in love, és egymásba szerettünk. but without sex. De szexmentes szerelemben. You know, sometimes it's people come together and you feel immediately, wow, this is the right person for you, yeah? And that was what happened with Roman and me. Tudod, van, amikor találkozol emberekkel, és azt érzed, hogy ő a megfelelő nekem, és pontosan ez történt Románnal és velem. So, and then we thought it's good idea to make something together. És arra jutottunk, hogy jó lenne összehozni együtt valamit. And I was in that time was living in Austria, Én abban az időben Ausztriában éltem, and we decided to make something together, but the decision was clear, when we do that, I must move to Poland. és eldöntöttük, hogy valamit csinálunk együtt, de nyilvánvaló volt, hogy ha ezt megtesszük, Lengyelországba kell költöznöm. And we can make very quickly decision, and 3 weeks later I was living in Poland. Nagyon gyorsan tudunk dönteni, a döntést meghoztuk, és 3 héttel később Lengyelországban éltem. So, and then we want to start as a distributor in an MLM company. Abban az időben ezt MLM-ként szerettük volna indítani. And we searched the market, yeah? Company. But no company touched us here. És néztük a cégeket, de egyik cég se érintette meg a szívünket. And when you have the blood and the mind of an entrepreneur and you don't find that what you want, then you must create it by yourself. És hogyha egy vállalkozó vére folyik az ereidben, akkor tudod, hogy ha nem találod meg azt, amit keresel, akkor létre kell hoznod. So then we start with empty flipchart slides. Úgyhogy elkezdtük, de üresek voltak a diák. And then we had the first ideas. És aztán jöttek az első gondolataink. What is that what we want, what is not existing, and what can make sense for today and for the long time success? Mi az, amit szeretnénk? Mi az, ami nincs? Mi az, aminek van értelme ma, és mi az, ami a hosszú távú sikerhez kell? And long time is the keyword in that. Itt a hosszú távú a kulcs szó. Because today we realize that the internet is changing so dramatically fast that it's incredible, yeah? Mert ma már látjuk, hogy az internet olyan hihetetlenül gyorsan változik, hogy ez valami döbbenet, nem? Maybe you start today a company in one direction, and when you are ready with the developing and everything, maybe time is over because you are going that way and the internet goes that way. Van egy ötleted, hogy alapíts egy céget, és arra szeretnél menni, de mire megalakul a cég, és leprogramozol mindent, addigra már lekéstél, mert a világ már arra megy, te meg mindig arra szeretnél menni. So, and then we had the basic idea was that we want to build a fundament, stable fundament, which we can use for later on launch any product, any program or any business idea which makes sense for you in the field, for the company, for the internet, for the success. És utána arra jutottunk, hogy egy alapot szeretnénk építeni, egy olyan erős alapot, amire később rá tudunk tenni bármilyen terméket, technológiát vagy megoldást, ami szolgál titeket, szolgálja a céget, és szolgál mindenkit. We have professional photograph here. Profi fotósunk Absolute van ma. yes. Okay, so that was the idea, but then we was not ready we had no solution. What can be that fundament? Ez volt a gondolatunk, de nem volt megoldásunk arra, hogy mi lehetne ez az alap. But then one day we come, let's build a social media platform. De jött egy nap a gondolat, hogy építsünk egy szociális média platformot. Who is using social media from you? Who's in Facebook? Közületek, ki használ szociális médiát, ki van fenn Facebookon?
Almost everybody, yeah? Majdnem mindenki, ugye? Social media changed our life altogether very dramatically. A szociális média mindannyiunk életét megváltoztatta. It changed the way of communication. Megváltoztatta a kommunikációt. People are not on the phone today. Ma már az emberek nem telefonálnak, People are like that, yeah? hanem az emberek most már írnak. When you go on the street, when you go in the park, when you go in the bus, when you go in the metro, all the time the people are like that. Ha mész utcára, mész buszra, mész a parkba, akkor az emberek már nem itt tartják a telefont, hanem itt. So people love social medias. Az emberek imádják a szociális médiákat. And the question is, when we speak about Facebook or the other ones, how much money ever you get from these companies? A kérdés az a Facebookkal kapcsolatban, és bármelyik más szociális média rendszerrel, hogy mennyi pénzt fizettek ők neked eddig? Zero, yeah? Nullát, ugye? And we thought that is the base. So then we start one program, you know, that is, and if you are new, we will explain you later what that means. Our reward program in the social media. Ez az egyik programunk, amikor kezdesz, akkor ezt el fogjuk magyarázni, hogy mit jelent. Jutalmazunk a szociális média használatáért. So then we start to developing everything. Elkezdtünk fejleszteni mindent. And let's make a long story short, on the 1st of November 2014 we go online. És hogy rövidítsem a történetet, november 1-én 2014-ben online kerültünk. And we had 2 members. 2 taggal. 2 Tag. Tokom? Tag. 2 tag. He's good. 2 sörkeret. You're good. Yeah, I remember that. We had 2 members. One name was Roman Zsimjan, the other name was Stephan Morgenstern. 2 tag volt. Én és Román. So, and then we invited the first people. És aztán meghívtuk az első embereket. Same like Mark Zuckerberg. Ugyanúgy, mint Mark Zuckerberg. He started the social media platform with 5 people. Paul will tell you later about the story. Ő is 5 emberrel indította a Facebookot, Hugh Paul majd el fogja mesélni ezt a történetet. They have now around 2 billion people. Most körülbelül 2 milliárd tagjuk van. And we built in that last 3.5 years 2.5 million people. Az elmúlt 3,5 évben 2,5 millió tagunk lett. 2.5 million people is for an MLM company is not bad, yeah? 2,5 millió tag egy MLM cégnek nem rossz, nem? But for the whole internet today, it's nothing. De ha az internet populációját nézzük, akkor ez semmi. And that is your chance. És ez a ti esélyetek. Because we are still a baby company, De még mindig egy babacég vagyunk, but we have plans to be a giant. de vannak terveink, hogy óriások legyünk. To be a giant who rewards the member. Egy olyan óriás, aki jutalmazza a tagjait. So, and then we go online. That was 1st of November 2014. 2014. november 1-ben online kerülünk. And in May 2015, we had the first meeting in Turkey. Május 2015-ben volt az első találkozónk Törökországban. There was sitting around 100 people. Körülbelül 100 ember. And I was on the stage. Színpadon voltam. And I spoke about the future of FutureNet. Beszéltem a FutureNet jövőjéről. And I was very excited. Nagyon izgatott voltam. And I was very good at that day. Aznap nagyon jól munkát végeztem. And in the lunch break, I go to my hotel room. Ebédszünetben elmegyek a szobámba. I check the turnover. Megnézem a forgalmat. And the turnover on that day was $200. És a teljes aznapi forgalmunk $200 volt. The turnover of the whole company. Mármint az egész cég forgalma. And after the lunch break, I must go on the stage again. És ebédszünet után újra színpadra kell álljak. And on that day, I should be a very good actor. És aznap egy nagyon jó színész kellene legyek. Somebody say I look a little bit like Tom Hanks, yeah? Valaki azt mondja, hogy kicsit hasonlítok Tom Hanksre. On that day, I was Forrest Gump, yeah. Aznap én voltam Forrest Gump. But it was here, and it was here that we will bring that company to the success. De itt és itt hittem benne, hogy ezt a céget sikerre visszük. And last year, we made $600 million turnover. És tavaly $600 millió forgalmat bonyolítottunk.
But not Roman and me made that turnover, you made that turnover. The people all over the world make that turnover in 180 countries. Ezt nem Román és én hoztuk össze, ezt ti hoztátok össze, ezt emberek hozták össze több mint 180 országból. Because now FutureNet is a success story all over the world. Mert a FutureNet most már egy sikertörténet szerte a világon. So, and now back to that idea. Different income opportunities in one company. Térjünk vissza erre az ötletre. Különböző jövedelemforrások egy cégben. And that was the point. I was so tired to start again and again and again and again. Ez volt a lényeg. Én annyira belefáradtam abba, hogy mindig újra és újra és újra kezdjek. I was the world champion in changing the companies. Én voltam a világbajnok a cégváltoztatásban. Oh my God, my story is really crazy, yeah? Úristen, az én történetem nagyon őrült. But one day you must realize that it is not the way, yeah? You must change. De egy nap rá kell jöjjünk, hogy lehet, hogy rosszul csináljuk, és változtatnunk kell. And that was the idea that we give you a platform where you can build your team one more time. Ez volt az ötlet, hogy adunk neked egy platformot, ahol felépítheted a csapatodat még egyszer. But when something new is coming in the internet, some new opportunity, some new idea, some new program, de amikor jön valami új az interneten, egy új technológia, egy új technika, egy új program, and when it's really cool, when it's good for you, for the company and for the long time success, és amikor ez jó neked, jó a cégnek, és jó a hosszú távú sikernek, then we can launch that program also in FutureNet. Akkor ezt a programot be tudjuk vezetni a FutureNet-en belül. You don't need to leave the company, start again. Nem kell elhagyni a céget, és nem kell újra kezdened. You can build that new business idea with your existing team and the existing company. Fel tudod építeni ezt az új ötletet a már létező csapattal, a létező cégben. You like that idea? Tetszik ez az ötlet? If you don't understand that now, you will understand it when you see first time the effect. And we had this effect now twice. So here one more time this. Ha ezt most még nem érted, akkor érteni fogod, amikor értről látod ezt a hatást. Because 2 years ago, this theoretically idea comes true the first time when we start with FutureNet Pro. 2 évvel ezelőtt megszületett az elméleti ötlet, amikor elkezdtük a FutureNet Pro-t. Pro. Ah, okay. And for these ladies and gentlemen, they are new now. You don't know what we are speaking about, but in Mr. Upol's speech, you will get all the information. Hölgyeim és uraim, ha még újak vagytok és még nem értitek, az nem baj, Hugh Paul előadása minden részletet tartalmazni fog. So, but what was happened? 2 years ago in April, we had about 500,000 people. 2 évvel ezelőtt áprilisban kb. 500 000 tagunk volt. And there was many people, they still had existing teams. És sok embernek már volt létező csapata. And we launched FutureNet Pro. Bevezettük a FutureNet Pro-t. And some of the leader could go to the Ferrari dealer and could pay cash for the Ferrari. És egyes vezetők el tudtak menni a Ferrari szalomba, és készpénzzel el tudtak hozni egy Ferrarit. So in other words, we had people, they make more than 200,000-300,000 in 1 month. Because we launched at the existing teams, we launched that program. US dollar. USD, not foreign. És több olyan tagunk volt, aki több mint 200-300 000 keresett egy hónapban. És akkor kérdeztem, hogy 200-300 000 forintot vagy dollárt. És mondta, hogy dollárt. Mindezt azért, mert egy létező csapatra be tudtunk vezetni egy új programot. And FutureNet Pro, we can say now, it's one of the most successful online programs in the world. És most már mondhatjuk, hogy a FutureNet Pro minden idők egyik legsikeresebb online programja. And when we start the company, that is 6 years ago, and 5 years ago, 5.5 years ago, we was the first time in touch with cryptocurrency. 6 évvel ezelőtt indítottuk a céget, és 5,5 évvel ezelőtt megérintett minket a kriptovaluta. Then we heard the first time about Bitcoin. Akkor hallottunk először a Bitcoinról. Who knows today Bitcoin? Ki az, aki tudja, mi az a Bitcoin? Many people, yeah? Nagyon sokan. In that time, nobody knows about Bitcoin, yeah? Abban az időben senki nem tudta, hogy mi a Bitcoin. But we were very lucky because we had a teacher about cryptocurrency and Bitcoin. Nagyon szerencsések voltunk, mert volt egy tanárunk, aki tanított minket a Bitcoinról. And he opened our mind and he told us about the future of that. Megnyitotta az elménket, és elmondta a jövőjét a Bitcoinnak. And we saw that
that will be the next big story, for sure. És láttuk, hogy a kriptovaluta lesz a következő hatalmas történet. And then we made the decision that we say, okay, at the right time, we will launch our own cryptocurrency in FutureNet. És eldöntöttük, hogy ha az idő megfelelő lesz, akkor a FutureNet-en belül be fogjuk vezetni a saját kriptovalutánkat. And we did that almost 3 months ago. És ezt majdnem 3 hónapja meg is tettük. And then we launched the Futuro network and the Futuro coin. És akkor bevezettük a Futuro networket és a Futuro coint. And we had a second time that effect, what it means when you start a new program in an existing teams. És akkor másodszorra láttuk annak a hatását, hogy milyen, amikor bevezetsz egy új programot egy már létező csapatnak. And the effect this time was a little bit higher. Itt most magasabb volt a hatás. We had more than 10 people, they make $1 million in 1 month. Több mint 10 tagunk $1 millió felett keresett egy hónapon belül. Think about that. Gondoljátok ezt végig. Yeah? There's a new company, you don't need to change the company, start again and again and again. You build your team once and we have plans for the future. Nem kell céget válts, nem kell újra dolgozni, egyszer felépíted a csapatodat, és tervünk van a jövőre. Okay, then let's take a close look to these 3 programs. Nézzük meg közelebbről 3 programunkat. We have the FutureNet social media platform which pays you in cryptocurrency if you want, or which pays you in foreign, which pays you in US dollar, whatever you want. Van egy FutureNet szociális média platformunk, ami kifizet téged kriptovalutában, ha azt szeretnéd, forintban, ha azt szeretnéd, vagy dollárban, ha azt szeretnéd. And Mr. Hugh Paul will explain you later exactly how that works. Hugh Paul el fogja mondani később, hogy működik pontosan. But I want to say what is different in FutureNet and what makes it so interesting for you. És szeretném elmondani nektek, hogy miben más a FutureNet, és miért érdekes ez számotokra. Of course, the most advantage for everybody like you is you can make money. A legnagyobb előny számodra, hogy tudsz pénzt csinálni. Because let me ask you one question. Why are you here today? Hadd tegyek fel egy kérdést. Miért vagytok ma itt? I know why you are here. Én tudom, miért vagytok There's itt. only one reason. Egyetlen oka van. Money. A pénz. Because you must pay your bill, you must pay in the supermarket, you must pay for your car. Everybody needs money and you are only here for that one reason. Mert ki kell fizetni a számláidat, fizetned kell a boltban, kifizetned kell az autódért, mindenki itt ma pénzt akar. So, and you can make money here. We have so many proofs. I told you about that. Itt tudsz pénzt csinálni, nagyon sok bizonyítékunk van erre, néhány példát már említettem. But the next big difference between the existing social medias and FutureNet is here your data are safe. A legnagyobb különbség a létező szociális média platformok és a FutureNet között, hogy itt az adataid biztonságban vannak. You can use Facebook for free, yeah. A Facebookot ingyen használhatod. You can use Google for free, Twitter for free. All these Használhatod companies. a Google-t, a Twitter-t ingyenesen. It's not free. Nem ingyenes. They take so much from you, you can't believe that. Annyi mindent vesznek el tőled ezek a cégek, hogy el se hinnéd. First of all, they know everything about you. Először is tudnak mindent rólad. They sell your data to others. Eladják az adataidat másoknak. Maybe in the last weeks you saw that in the TV what happened with that scandal in Facebook. Az elmúlt hetekben volt egy újabb Facebook botrány, talán hallottátok. But there's only the top of the iceberg, yeah? De ez csak a jéghegy csúcsa. This is not correct. Ez nem korrekt. And when you read the terms and conditions in these companies, especially this with the blue F, Hogyha elolvasod az ilyen cégeknek a szerződését, amiben beleegyezel, különösen a kék F-es céget, then you agree that all your informations go to the CIA, to the NSA and to the FBI. akkor beleegyezel, hogy minden információt közvetlenül elmegy a CIA-hez, az FBI-nak és az NSA-hoz. That's true. Ez igaz. So and in FutureNet we have a closed system. FutureNetben zárt rendszerünk van. Never ever we give one of these data to somebody else, to a third party. Soha nem adjuk át ezeket az adatokat harmadik félnek. And we have no plans to do that in the future. És a jövőben sem fogjuk. So the next point is what makes the FutureNet social media platform so interesting for everybody here. A
következő, ami miatt nagyon érdekes lesz a FutureNet szociális média platform mindenkinek itt. Hello. In all the other big player, Hogy minden más nagy játékos, you can't make any advertising for cryptocurrencies anymore. ott már nem lehet hirdetni a kriptovalutát. The most advertising for MLMs are not anymore allowed. A legtöbb MLM-es hirdetés sem engedik már. So that means when you have a cryptocurrency business or when you have an MLM business, you can't make advertising on the big player. Ez azt jelenti, hogy ha kriptovaluta hirdetésed van, vagy MLM hirdetésed van, akkor nem tudod népszerűsíteni az üzletedet. But you can make advertising here in FutureNet. De a FutureNetben tudod ezt hirdetni. We have no restrictions for that. Itt nincsen tiltás ezzel. So there are hundreds of millions people all around the world. They are in cryptocurrency business and in MLM business. Több 100 milliós az a tömeg, aki kriptovalutában vagy MLM üzletben van. So, and they must be stupid when they don't start in FutureNet too. És ők hülyék lennének, hogyha nem indulnak el a FutureNetben is, és nem hirdetnek ott. Because here they found the community. Mert itt van egy közösség, They can make advertising. ahol hirdethetnek, Yeah, and we can build that community with these guys together. és velük együtt fel tudjuk építeni ezt a közösséget. And of course there are billions of people, they are using social media without the idea to make money with that. És több milliárdan használnak már most is szociális média platformokat, anélkül, hogy tudnák, hogy hogy csináljanak ebben pénzt. And everybody of them we can ask, do you have a smartphone? És mindenkit megkérdezhetünk, van okos telefonod? How smart is your phone? How much money made your phone today for you? Mennyire okos a telefonod? Mennyi pénzt csinált neked ma? Nothing? Semennyit? Then you have not a smartphone, you have a phone. Akkor neked nem okos telefonod van, We can show you how you can make money with your phone. csak egy telefonod. Mi meg tudjuk mutatni, hogy hogy csinálj pénzt a telefonoddal. So that means everybody can be a member of FutureNet. It's free. Ez azt jelenti, hogy mindenki lehet a FutureNet tagja, mert csatlakozni ingyenes. And then you can speak about the next steps, yeah? És utána követheted a következő lépéseket. So, and one more time, I must tell it all the time, Mr. Yopol will explain you how it works. Még egyszer el kell mondjam, majd Hugh Paul elmagyarázza a részleteket, hogy hogy működik. So, and we know that, for example, the technology for smartphones change every 1.5, every 2 years, yeah? Tudjuk, hogy az okostelefon technológia minden másfél-két évben lecserélődik, fejlődik. And of course, the technology for social media and everything changed too. És a szociális média technológiái is változnak. And we are honest. We know that our platform is not the modernest on the world. Őszinték vagyunk. Tudjuk, hogy a mi platformunk nem a legmodernebb. Because remember, when we developed that platform, we had no money. Emlékezzetek, amikor kifejlesztettük ezt a platformot, nem volt pénzünk. But we did it. And now, in 2018, we are still developing it, a totally new social media platform which we want to present you later 2018. De megtettük, és most fejlesztünk egy egészen újat, még most is fejlesztés alatt van, és 2018-ban elindulunk egy teljesen új szociális platformmal. We want that when you invite somebody to your social media platform that you can really be proud of that. Wow, this function, this function, this function, this function is quickly, it's fun, is everything fantastic. Azt akarjuk, hogy amikor valakit meghívsz ismerősnek ebbe a szociális média rendszerben, akkor büszke lehess, hogy ez a funkció vagy ez a megoldás gyorsan és pontosan és szépen működik. And that will come through that, yeah. És ezen keresztül meg fog születni. Okay, let's speak about the second program, FutureEd Pro. Beszéljünk a második programról, a FutureNet Pro-ról. The training for FutureEd Pro is very hard. A tréningje a FutureNet Pro-nak nagyon kemény. Can you do that? Képes vagy ezt megcsinálni? Then you can make money in Akkor FutureEd tudsz Pro. itt pénzt csinálni. So that is the online advertising market is one of the biggest industries in the world. Az online hirdetési piac az egyik legnagyobb hírpiac a világon. It makes more than $1 billion turnover. Több mint $1 milliárd forgalommal. $1 billion turnover. $1 milliárd forgalommal. Per day. Naponta.
This is huge. Ez hatalmas. So, and to have a business in that industry Hogy legyen egy üzleted ebben az iparágban. makes sense. And this is not only a turnover of 1 billion per day. Ez nem csak egy 1 milliárd dolláros forgalom, There is a huge profit in that. ebben hatalmas a nyereség is. And when you build a business which has a huge turnover and a huge profit in it, then it makes sense. Amikor egy olyan vállalkozást építesz, amiben hatalmas a forgalom, és a hatalmas forgalomban hatalmas a nyereség, annak van értelme. So, and that was the second program which we launched. And now we are exactly 2 years on the market. Ez volt a második program, amit bevezettünk, most pontosan 2 éve vagyunk piacon. And we never changed a comma in that program in 2 years. 2 éve alatt egy veszőt nem változtattunk ebbe a programba. And we are now an internal group here, we can speak open. Most egy ilyen belső családias csoportban vagyunk, ezért merek őszintén beszélni. Many people thought, that is a short story and it very quickly will be game over, blah, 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 blah. Sokan azt gondolták, hogy ez egy ilyen rövid szalmaláng történet lesz, és mindjárt minden meghal. Because there was a lot of companies like that on the market. Mert abban az időben nagyon sok ilyen cég volt a piacon, And they couldn't handle it. és ők ezt nem tudták kezelni. And we know the reason why. Mi tudjuk, hogy miért. Because they have no social media platform, they have no other other income streams. Mert nincsen szociális média platformjuk, nincsen más jövedelemforrásuk. But here, FutureNet Pro is just a part of the whole business. De itt a FutureNet Pro csak egy része a teljes vállalkozásnak. And we can handle it very good, and we can give you a totally new version in 2018. Nagyon jól tudtuk kezelni, és egy egészen új, még jobb verziót tudunk majd adni 2018-ban. And in September this year we have in September this year we have a big convention in Macau with more than 6,000 people. Ez év szeptemberében lesz egy nagy rendezvényünk Macauban, több mint 6000 emberrel. And on that convention we will tell you more about the new version. Azon a rendezvényen majd többet hallhattok erről az új verzióról. Which make it more cool, which make it more easy, which make it modern in the modernest way what you can imagine. Menőbb lesz, könnyebb lesz, és nagyon-nagyon sok módon lesz még jobb. So and this is in other words, to build the business in that way is really, really, really simple. Nagyon egyszerű ilyen módon építeni az üzletet. Simple means not easy, yeah? Az egyszerű nem mindig jelent könnyűt. Because to build a business is hard work. Mert egy üzletet építeni kemény munka. But you can go the simple way, or you can go the hard way. With FutureNet you have the simple way. Választhatod az egyszerű utat, vagy a nehéz utat, és a FutureNet az egyszerű út. And the way for a long time success. Ez a hosszú távú siker útja. So, and now we come to the third program in FutureNet. It is the Futuro Network. Elérkeztünk a harmadik programjához a FutureNetnek, ez a Futuro Network. I think almost everybody knows about Bitcoin here in the room. Ahogy már az előbb beszéltünk, majdnem mindenki ismeri a Bitcoint a teremben. But what do you think, how many people outside on the street knows about Bitcoin? Szerintetek az utcán hányan hallottak a Bitcoinról? Not so much, yeah? Not so much. And when you ask the people, do you know about Bitcoin? Many now, yes, I have heard about that. Most megkérdez az embereket, hogy hallottál a Bitcoinról? És azt mondják, igen, hallottam. Do you have Bitcoin? No. Van Bitcoinod? Nincs. Or would you buy Bitcoin? No. Szeretnél venni Bitcoin? Nem. Because this industry is absolutely baby industry now, yeah? Ez az iparág abszolút a baby lépéseit teszi. And new technologies and new trends needs time. Az új technológiák és az új trendek érkeznek. But for sure, this is the next big thing. De a kriptovaluta a következő nagy dolog. And not only Bitcoin, the whole cryptocurrency industry. Nem csak maga a Bitcoin, az egész kriptovaluta iparág. So, and when you know the next trend, which will be a huge wave in the 1, 2, 3, 4, 5 years. Amikor tudod a következő trendet, ami egy hatalmas hullám lesz a következő 1, 2, 3, 5 évben, And you know that today, és ezt már ma tudod,
then you can build a really big business. akkor egy nagyon nagy üzletet tudsz építeni. In my opinion, the cryptocurrency industry will develop like that. Az én véleményem szerint a kriptovaluta iparág így fog fejlődni. When the people on the street answer you, yes, I know about Bitcoin, I have Bitcoin, and I use Bitcoin. Amikor az emberek az utcán azt fogják válaszolni, hogy igen, ismerem a bitcoint, van bitcoinom és használom is. So when the cryptocurrency industry is coming to an accepting thing. Amikor a kriptovaluta egy elfogadott dologgá válik. In Germany we say when Hans Müller is using Bitcoin. Németországban azt mondjuk, hogy amikor Hans Müller is bitcoint használ. Yeah. So then right now 0.003% of the whole population in the world has Bitcoins. Jelenleg a világnak a 0,003%-ának van bitcoin. That is nothing. Ez semmi. Yeah. So and when that double and double and double, then we can imagine what will happen. Amikor ez megduplázódik és megduplázódik és megduplázódik, akkor el tudjuk képzelni, mi fog történni. So and now every day starts a new company with cryptocurrency, yeah? Minden nap beindul egy új cég a kriptovalutával kapcsolatban. How many companies you know about cryptocurrencies? Hány kriptovalutás céget ismertek? Oh my God, this is the new trend, and when there's a new trend, many. Ez egy új trend, és amikor van egy új trend, akkor nagyon sokan belekezdenek. But when somebody tells you about cryptocurrency, the first question is that a real coin or is that a promise? De amikor belekezd valaki egy kriptovalutás üzletbe, akkor az első kérdés az, hogy ez egy valódi coin, vagy ez csak egy ígéret. There are some companies on the market, they promise you everything, Vannak cégek a piacon, amik bármit megígérnek neked. but they have no coin. De nincsen coinuk. And when we decided that we will start at the right time with our own coin, then it was clear, of course, with a real coin on the real blockchain, with exchanger, with accepting points, a coin which you can make any time in money. És amikor eldöntöttük, hogy amikor mibe szeretnénk lépni a kriptovaluta üzletbe, akkor nyilvánvaló volt számunkra, hogy egy igazi coinnal szeretnénk, igazi blockchainnel, igazi elfogadó helyekkel, amivel pénzt tudsz csinálni. So, and we go online with the Futuro coin on the 1st of February this year. Idén február 1-én lett online a Futuro, and we are in contact also with John McAfee. I don't know if you know John McAfee. No. Or if you have heard about him. John McAfee antivirus, for example. Kapcsolatban vagyunk John McAfee-vel, aki egy antivírus szakértő. And John McAfee built two brands. That is that antivirus software. Az egyik cég, amit felépített, az a McAfee antivírus cég. And the second brand is his name. És a második az ő saját neve. He is every day in America in the TV. Mindenhol ott van amerikai tévékben. And when he say, for example, today the coin XYZ is fantastic, then tomorrow the coin XYZ has double, 3 times, 4 times, 5 times more volume. És hogyha ő bemondja tévében, hogy az XYZ coin az zseniális, akkor ez meg 2-3-szorozódik másnap a piacon. So, and we are in contact with John, and when we told him that 1 week after the launch of the coin, we were at the first exchange platform, he was shocked. És kapcsolatban vagyunk Johnnal, és amikor elmondtuk neki, hogy egy héttel az indulásunk után mi vagyunk az elsődleges exchange platform, akkor ez őt teljesen megrázta. Because it's impossible. He said, never ever in the history of any coin was a coin so quickly on the exchanger. És azt mondja, hogy soha nem fordult elő, hogy indulástól számított egy héten belül a coin kint legyen az exchange-en, a piacon. So, but for us, especially in the online marketing industry, was so fantastic to have that because we showed the world what's going on. It's true. De számunkra ez nagyon fontos volt, hogy meg tudtuk mutatni a világnak, hogy ez igaz. So and now thousands of coins on the market. Több ezer coin van most a piacon. There's a handful, very good. Van egy maroknyi, nagyon jó. There are a couple of hundred, they have maybe the potential to go like that. Pár százban talán benne van a potenciál, hogy magasra szálljon. When you know the coin, let me know because I will invest $1 million. Hogyha ismersz ilyen coint, szólj és fektetek bele $1 millió. But nobody knows which one is the right one, yeah? De senki se tudja, hogy melyik ez a coin. But I can tell you one which will be the right one. Is still the right one. De el tudok mondani neked egy olyan coint, ami valóban a megfelelő. Because that is the second
Never ever a coin was in the history of any cryptocurrencies. Mert soha nem volt a kriptovaluták történelmében olyan, has a volume after 2 months on the market, $5, $6, $4, $3, whatever. hogy miután 2 hónapja van a piacon, 2, 3, 5 dolláros volumennel büszkélkedhessem. But of course, this is just the beginning. We want to bring the Futuro on the top, of course. Ez csak a kezdet. Természetesen szeretnénk, hogy a Futuro coin az elsődleges coin legyen. And we can do that only all together. És ezt csak együtt tudjuk megtenni. Because we are still a community of 2.5 million people. Mert még mindig csak egy 2,5 milliós közösség vagyunk. Our community is growing. A közösségünk nő. That will help to grow up the coin too. Ez segíteni fog abban, hogy a coin növekedjen. We have marketing plans. Vannak marketing terveink. So not marketing plan. Plans for marketing is maybe better. Vannak terveink marketingezni. So, and we have cool ideas, and one of them I want to show you now. Vannak nagyon menő ötleteink, és az egyiket szeretném meg is mutatni. How many coins has ATM machines where you can cash out the coins on an ATM? Hány olyan coin van, ahol van ATM, és készpénzre tudod váltani a coinodat? I know only one is Bitcoin, yeah? Én csak egy ilyet tudok, Yes. a Bitcoin, ugye? Is there here in Budapest some place where there's an ATM where you can cash out Bitcoin? Van olyan ATM Budapesten, ahol a bitcoinodat papírpénzét tudod váltani? Budapest is a modern city. Van, ezért látszik, hogy Budapest egy modern cég, modern város. Only one. 3. 1, 3. Három. Okay. So the next question is in how many places here in Budapest you can pay with Bitcoin? A következő kérdésem, hogy hány helyen tudsz fizetni Budapesten a bitcoinnal? Not so much, yeah? Nem túl sok. Not so much, yeah. Okay, and in how many of all the other thousands of coins has an ATM machine here? A több ezer másik coinnak hánynak van ATM-e? 0. 0. So, but we will be the second coin in the world who has own ATM machines. And you see here the picture of that. Mi leszünk a világon a második coin, aminek lesz pénzautomatája, és itt látjátok a képét. And the first prototypes, the first 3 will be in Poland. Az első 3 prototípus Lengyelországban lesz. But this in Poland will help you here in Budapest and in Hungary as well. De az, ami Lengyelországban történik, az itt is segíteni fog, és itt is meg fog történni. People will go to the ATM, will make pictures. Az emberek fotókat fognak készíteni. Will make videos. Videókat. Here I have my smartphone, here I have the QR code, I go to the ATM and the cash is coming out. Itt van az okostelefonom, van rajta egy QR kód, oda tartom az automatához, és kijön a pénz. So, and when we have the first 3 and they are working good, amikor megvan az első 3, és ezek jól működnek, we have the deal with that company, we will get very quickly another 100. már leszerződtünk a céggel, és ezzel megállapodás, hogy nagyon gyorsan kihelyezünk másik 100-at. And of course we want to bring that ATM machines to these cities where is the massive action. És azokba a városokba szeretnénk tenni ezeket a pénzautomatákat, ahol elképesztően nagy a forgalom. And when you speak with somebody about the Futuro coin, és amikor valakivel beszélsz a Futuro coinról, have you ever seen a Futuro coin? láttad valaha a Futuro coint? Have you ever seen a Bitcoin? Láttál valaha a bitcoint? I never saw a Bitcoin. Soha nem láttam bitcoint. I have Bitcoins, but I never saw them. Van bitcoinom, de sose láttam. But anyway, people want to see Bitcoin. De hogyha bitcoint akarsz látni, they want to have Futuros, Bitcoin, whatever, but for paying the bills, we need that paper. de ahhoz, hogy számlát fizes, papírpénzre van So and szükséged. only when we can cash out, then we will believe in that. Csak akkor tudunk majd hinni benne, amikor papírpénzét tudjuk váltani. And alone with that story, that will be a milestone in the, and be sure that you have Futuros before that day. És ez a nap egy nagy mérföldkő lesz abban, hogy felértékelje a mi coinunkat. Because on that day, the price of the Futuro will go from here to here.
Az a javaslatom, hogy már előtte legyen neked futórodod, mert azon a napon, hogy bevezetjük az ATM-eket, nagyon meg fog ugrani az ára. The goal of the Futuro is that we, Mr. Jopol will speak about that later. We are now, that slide is not correct. Here is written we are on 4 exchange platforms now, but we are still on 5. Ez a dia nem pontos, itt még 4 exchange platformon voltunk rajta, most már 5. There's another one called CoinB. Van egy másik, amit úgy hívnak, hogy CoinB. So, but our main partner for the future will be this company called CoinDeal. Az egyik legnagyobb partnerünk a jövőben, ez a cég lesz, amit úgy hívunk, hogy CoinDeal. Right now you can change the Futuro to Bitcoin. Most át tudod váltani a Futurót Bitcoinra. And next week és jövő héten you can change the Futuro to Euro. A Futurót euróra is át tudod váltani. And to US dollar. És amerikai dollárra. And you can cash out to your bank account. És ki tudod venni készpénzben a banktól. And they are still working on the Mastercard solution. És dolgoznak a Mastercard megoldáson. And then you can open your account here for free. És itt ingyen nyithatsz számlát. And you can activate the Mastercard. You can order the Mastercard. Rendelhetsz egy Mastercardot. And then you have the most easy way to cash out the Futuro in cash. És akkor így a legkönnyebben tudod pénzé vagy készpénzé váltani a Futurót. It's a very simple platform. Egy nagyon egyszerű platform. Since this week is in 4 more languages. Ezen a héten 4 új nyelven van. And we know that this gentleman, they say, we want to have all these languages where we see that really power. És minden olyan nyelvre szeretnénk lefordítani, azt látjuk, hogy van erő. And then let's build a big business in Hungary, and then we can have the platform also in Hungarian language. Építsünk egy nagy üzletet Magyarországban, és akkor tudjuk magyarosítani ezt a platformot. Which makes it easier for you, of course. Ettől könnyebbé válik a te életed természetesen. Yeah. So, and back to the accepting points. Vissza az elfogadó helyekhez. For which reason someday people created money? Miért hoztak létre az emberek pénzt? To make the trading more easier. Ahhoz, hogy a kereskedés könnyebb legyen. And today the paper money, ma a papírpénz, only 2% of the paper money is used for real buying and selling products. Ma a papírpénznek csak a 2%-át használják ténylegesen termék adásvételre. 98% of the money transfer every day a 98%-a a teljes pénzforgalomnak is speculation, is stock exchange, is money in money transactions. Az spekuláció, az tőzsde, az nem papírpénz kereskedelem. And the cryptocurrency, when we speak about that, the cryptocurrency will be the next money, the future money. Amikor azt mondjuk, hogy a kriptovaluta lesz a jövő következő pénze, then we must give that currency also a reason why we use that. Akkor annak is kell legyen egy oka, hogy miért használjunk kriptovalutát. Mr. Lazzi, welcome. Mr. Lazzi, üdvözöllek. Our best translator from yesterday. A legjobb tolmácsunk tegnap. Okay. And our goal with the Futuro is that we want to be the cryptocurrency which has the most accepting points, where you can really pay with the Futuro. A Futurónál szeretnénk elérni, hogy nekünk legyen a legtöbb elfogadó helyek. Helyek, ahol tudsz fizetni Futuróval. And we will give to everybody of you very quickly an app. És adunk mindannyiatoknak nagyon gyorsan egy appet. And with that app you can connect accepting points very easy offline and online to FutureNet, to the Futuro coin. És ezzel az applikációval nagyon gyorsan tudtok online és offline elfogadó helyeket összekapcsolni a Futuróval. And when we all together doing that, then we have more and more and more and more and more and more accepting points. They accept Futuro. I can buy with Futuro here. I can pay with Futuro here. És amikor ezt egyre többen és többen megcsináljuk, akkor nőni fog az a hálózat, ahol tudunk fizetni Futuróval. More and more people will see, wow, this is a real coin. I can use it. Egyre többen fogják azt látni, hogy ez egy valódi coin, ezt tudom használni. Good for the value of the coin, yeah? Ez jó a coin volumenének.
And good for you, for the business, because when you connect one of these accepting points to the Futuro, És ez jó a te üzletednek, mert hogyha egy elfogadó helyet összekapcsolsz a Futuróval, all the time when there's some turnover there, you make money. mindig, amikor ott van forgalom, te pénzt csinálsz. Some percent goes always in your pocket. Bizonyos százalék mindig a te zsebedbe megy. And we have the technology with that app. When that was my question, how many accepting points for Bitcoin you have here in Budapest? És ezzel a technológiával elérjük ezzel az appel, hogy amikor megkérdeztem, hogy hány elfogadó hely van a Bitcoinnal, Like that. és ilyen pici van, But when you use the app from FutureNet, you can ask the restaurant, the car wash, the hotel, whatever, they can accept Futuro, but they can, with the same app, they can also accept Bitcoin. de amikor megkérdezed az automosódat, az éttermedet, hogy elfogadnak-e Futurót, és azt mondják, hogy nem, akkor mondhatod, hogy ezzel az applikációval el tudtak fogadni Futurót, de Bitcoint is. And when somebody is paying in that hotel, in that car wash, in that restaurant, in that online shop, whatever, by Bitcoin too, you make money. És hogyha valaki Bitcoinnal fizet abban az automosóban, abban az étteremben, abban a hotelban, akkor is pénzt kapsz. Because we handle all these transactions, we handle via Coinbase. CoinDeal. Mert minden egyes ilyen tranzakció keresztül jutalékot kapunk. Do you like it? Tetszik? Very much. So that was a short overview about our free programs which we have now. Ez egy rövid áttekintése volt annak a 3 programunknak, ami most van. Our global marketing director will tell you more about that, especially for these people, they are new today. Maybe you think, what is they talking about here? A globális marketing igazgatónk többet fog mesélni ma erről, főleg az újaknak, lehet, hogy azt gondoljátok, hogy miről beszélnek ezeken itt. But I will use the last 3 hours of my speech for some other points. Én más dolgokat szeretnék elmondani a beszédem maradék 3 órájában. maybe a little bit faster. Okay. Lehet, hogy picit belehúzok. So what we are doing in FutureNet today is we are now a very successful company. A FutureNet ma egy nagyon sikeres cég. My experience from Turkey with the $200 turnover is long time ago. Az élményem Törökországban, amikor a teljes forgalom $200 volt, az már rég elmúlt. So, and when you are successful by yourself, amikor sikeres vagy, and you have a heart, és szíved van, then it's a very, very great honor, and it makes us very, very proud that we can help other people. Akkor ez egy hatalmas megtiszteltetés, hogy tudunk segíteni másoknak. People, they can't help themselves. Olyanok, akik nem tudnak magukon segíteni. Everybody of you can help yourself because you can build a business. Közületek bárki tud magán segíteni, mert ti tudtok üzletet építeni. It starts small, like FutureNet, 200 turnover per day. Picibe kezdődik, mint a FutureNetnél is, $200 forgalom naponta. When it is too small, work harder. De Speak with more people. Hogyha az eredménye túl kevés, dolgozz keményebben. Invite more people, make more presentations, be more passionate. Hívj meg több embert, tarts több prezentációt, legyél szenvedélyesebb. And your business will grow, and your income will also grow. És az üzleted növekedni fog, és a bevételed is növekedni fog. And when you are strong, you can help other people. That is what we are doing now. És amikor megerősödtél, akkor tudsz segíteni másoknak. Ezt tesszük most mi is. And about half a year ago, we founded the FutureNet Foundation. Fél évvel ezelőtt megalapítottuk a FutureNet Foundation. And in the FutureNet Foundation, we help others. És ebben a FutureNet Foundation alapítványban másokat segítünk. We tell you that today, and we have a website, we post everything about that. Ezt megnézheted ma, van egy weboldalunk, ahol mindent kirakunk. But we don't do that for marketing reasons. De ezt nem marketing célból tesszük. This is like doing something good and speak about it. Ez nem az, hogy teszel valami jót, és aztán beszélsz róla. But not so much for marketing reasons. De nem annyira marketing a cél. In a few minutes I will tell you about FutureNet Sports. Majd beszélni fogok neked a FutureNet sportokról. And sports is 100% for marketing reasons. És a sportot 100%-ig marketing célból csináljuk. This one is for helping people. We have Natalia here. Ez azért van, hogy segítsünk embereket. Itt van Natália. Natalia is the face of the FutureNet Foundation. Maybe you saw some videos from her in the internet. Natália a FutureNet alapítvány arca, lehet, hogy láttál róla néhány videót az interneten. And we have here some examples of that,
what we are doing with the foundation. És itt van néhány példa arra, hogy miket teszünk ebben az alapítványban. We know that in most of these kids are from Poland. A gyerekek többsége lengyel. And we know that in Hungary is a similar situation, that the insurances are not paying for everything. És tudjuk, hogy Magyarországon is hasonló a helyzet. A biztosító nem fizet ki mindent. In my country, in Holland, for example, when you are sick, you need the doctor. You go to the doctor. They pay for everything. Az én országomban, amikor beteg vagy, elmész az orvoshoz, akkor kifizetnek mindent. Not in Poland, not in Hungary, not in many other countries. De nem Lengyelországban, nem Magyarországon és sok másik országban nem. And when you need help, then you need somebody who support you. Amikor segítségre van szükséged, akkor kell valaki, aki támogat. And we did it many times, and now we have a very, very interesting story. Nagyon sokszor megtettük, és most van egy nagyon érdekes történetünk. There was a family is coming to us and say the mom was pregnant. Jött hozzánk egy család, és mondták, hogy az anyuka terhes. I know here some moms in the room. Tudom, hogy vannak anyukák a teremben. And some daddies. És apukák is. So and imagine that story. You go to the doctor and you get the information your baby has only a half heart. Képzeld el ezt a történetet. Elmész az orvoshoz, megvizsgálják a születendő gyermekedet, és azt mondják, hogy csak fél szíve van. And you get the information from the doctor. The insurance will not pay for anything. És azt az információt mondja az orvos, hogy a biztosító nem fizet ki semmit. Not good. Ez nem jó. So, but we heard about that, and then we say, yes, of course, we must help. Ezt mi meghallottuk, és mondtuk, hogy természetesen segítenünk kell. And then we paid for the mom must deliver the baby in a very special clinic. Ilyenkor az anya egy nagyon különleges klinikán szüli meg a gyermeket. The FutureNet Foundation paid for that. Ezt a FutureNet alapítvány kifizette. And direct after when the baby comes to the world, és amikor világra jön a baba, need a surgery for the baby. Akkor azonnal műtét kell neki. We paid for that. Azt is kifizettük. And now the family is back home and everything is good. Most a család otthon van, a gyerek egészséges és mindenki boldog. Oh. Hála a jó égnek. So we are saving one life. Megmentettünk egy életet. And we will do that. No, in other words, yeah, we will help many others in the future. És a jövőben sok másnak fogunk még segíteni. And maybe you are now in the beginning, you have not so much money. Lehet, hogy még csak az elején vagy, és még nincs annyi pénzed. Build your business. Építsd az üzleted. But when your business is growing up in FutureNet, de amikor növekszik a FutureNet, then you can help the foundation too, because for example, you want to make a commission payout. Lehet, hogy te is segíthetsz az alapítványnak, mert lehet, hogy szeretnéd kivenni a jutalékod. And you can say, okay, give 1% to the FutureNet Foundation with one click. És akkor mondhatod, hogy 1%-ot beadd az alapítványba, ez egy kattintás. So all the world can help people they need help. Így az egész világ tud segíteni azokon, akiknek segítségre van szüksége. One last point for that. When I give somebody money for charity or whatever, I am not happy with that. Még egy dolog, amikor én jótékony célra adok valakinek pénzt, az engem nem tesz boldoggá. Because I never know who really get that money. Mert sosem tudom, hogy a pénz, amit adok, az kihez is jut tulajdonképpen. These kids or somebody who is... Ezekhez a gyerekekhez, vagy valaki egyszerűen zsebre teszi. But in FutureNet you can be 100% sure that the money goes to the right place. De a FutureNet alapítványban tudhatod, hogy a pénz a megfelelő helyre kerül. Because Roman and me will not take it. Mert Román és én nem fogjuk elvenni ezt a pénzt. We paid this year or still $600,000 in the foundation. Mi ebben az évben már $600,000 fizettünk be az alapítványba. And we never give somebody of their money. És ezt a pénzt we always pay for surgeries, for equipment, for hospital, for what they need, but we pay for that nobody can take any cent. Sosem adunk pénzt senkinek. Fizetünk sebészetet, kórházakat, felszerelést, de megvesszük a felszerelést, és a felszerelést adjuk, nem a pénzt, hogy ne tudják a pénzt lenyúlni. Okay. No. So the second thing what we are doing is FutureNet Sports. A másik, amit csinálunk, az a FutureNet sportok. We are doing that bigger than Red Bull now. Most már nagyobbak lettünk ebben, mint a Red Bull. Maybe not. Lehet mégsem.
But this is just the beginning, and Red Bull is a very good example for sports, marketing with sports, yeah? De ez csak a kezdet, és a Red Bull egy nagyon jó példája a sporton keresztüli marketingnek. Wow, they are in any sports. Minden sportban ott vannak. And we start with that 2 years ago. És mi csak 2 éve kezdtük. We become the sponsor of a women handball team in Poland. Mi egy női kézilabda csapatot szponzoráltunk Lengyelországban. And they was playing at that time in the under league. És abban az időben a lenti ligában játszottak. And now with the money of FutureNet and with the power and everything, És most FutureNet pénzével és hatalmával, in that year they come to the Bundesliga, to the first league. és abban az évben el tudtak jutni a Bundesligába, az elsődleges ligába. Wow! Örülünk! We are making winners, yeah? Nyerteseket hozunk létre. Then my very good friend Mr. Alex, stand up please. A nagyon jó barátom Alex, állj föl kérlek. He's a big man from Slovenia, 1 meter 66. Ő egy nagy ember Szlovéniából, 1,66. When we were the first time in Slovenia, he asked, is it possible that FutureNet can sponsor our futsal team here in Maribor? És megkérdezte, hogy lehetséges-e, hogy a FutureNet szponzorálja a mi csapatunkat itt Mariborban. And I say, yeah, we can think about that. És mondtam, hogy hát tudunk róla gondolkodni. And then we come next time to Slovenia. És amikor legközelebb jöttünk Szlovéniába, And we see from the first meeting to the second one, it was more than double. és láttuk, hogy az első találkozótól a másodikig több mint megduplázódott. We saw these guys in Slovenia are serious with the business. Láttuk, hogy a szlovénok komolyan gondolják ezt az üzletet. Yeah, and now we are sponsor of the club futsal FutureNet Maribor. És egy kis létszámú, nagyon gyorsan játszott, gyors játékcserével játszott beltéri foci csapatot szponzorálunk Mariborban. And this is a win-win situation, yeah. And now the president of the futsal club was 4 days ago at our meeting. Ez egy nyertes-nyertes helyzet, ennek a futsal csapatnak a kapitánya eljött néhány napja a találkozónkra. And I give them the good news that we pay from the next season the double money. És azt a jó hírt tudtam neki adni, hogy a következő szezonban dupla annyi pénzt tudunk adni. So I will show you some more examples now. Most mutatok néhány másik példát. Where is the gentleman from the futsal here from Budapest? Ki ez, hol van az úriember a futsal csapatból itt Budapesten? I spoke with him. Beszéltem vele. Itt kell lennie. Ott Hello. van, ez az. Szia! So and all the time when we go in new countries, we want to support the sport and people, they need help in the countries. Amikor új országokba megyünk, akkor szeretnénk támogatni a sportot, és azoknak, akiknek segítségre van szüksége az országokban. And now I wait for the information from them. And then we can imagine to be the sponsor of the futsal here from Budapest. És akkor várom az információt tőlük, és akkor megnézzük, hogy tudjuk-e szponzorálni a futszát itt Budapesten. And depends on the success in the country, we can make more. Ez az országban elért üzlet sikerén múlik. Minél nagyobb a siker, annál jobban tudjuk támogatni. We do the same in Belgrade, in Serbia, because we were 2 days ago in Serbia. 2 napja Szerbiában voltunk, és ugyanezt tesszük Belgrádban. And we are doing that for you. Ezt értetek tesszük. Because when you make a business presentation about FutureNet, Mert amikor tartasz egy üzleti bemutatót a FutureNetről, and then you say, and look, they are the sponsor of our XYZ team. és azt mondjátok, hogy nézzétek, ők a mi XYZ csapatunk szponzora. It shows, wow, the company is serious, the company is successful, because when we are not successful, we can't do that. És akkor ez megmutatja, hogy ez egy cég komoly, ez egy cég sikeres, mert ha nem vagy sikeres, akkor ezt nem tudod megtenni. But we are doing it. De mi megtesszük. So the website is now available on sport.futurenet.club. A weboldal elérhető a sport.futurenet.clubon. And there you can see some of our projects. És itt láthatok néhány projektet. And we were, for example, the main sponsor of the FutureNet Masters, that was a table tennis in Germany. Mi vagyunk a főszponzora a FutureNet Mastersnek, ez egy ping-pong csapat. Ping-pong. It's like in China, they also call that, I think, ping-pong. Ez olyan, mint a kínaiak is ping-pongnak hívják a And we are very successful in China. És mi Kínában is nagyon sikeresek vagyunk. And when they saw that gentleman, his name is Timo Boll. És amikor látták ezt az úriembert, az ő neve Timo Boll. He is German. Ő német. Like me. Mint én, mint ő.
And he is the number one in the world. És ő a legjobb asztali teniszjátékos. And he is like a superstar in China. Ő Kínában egy szupersztár. Yeah, and he was playing for FutureNet. Wow! És ő a FutureNetnek játszott. Hú! Yeah, so some pictures from that. And Van erről néhány kép. last week we signed a contract. Előző héten aláírtuk egy szerződést. And now we have in FutureNet we have our own racing team. És most már van FutureNet autóversenycsapat. 3 BMW. 3 BMW. They are race on the Nürburgring in Germany. A Nürburgringen versenyeznek Németországban. And they come up to 250,000 people coming to the races. És több mint 250 000 ember jön el a versenyekre. 24-hour race and something like that. 24 órás versenyek és ilyenek. So and next time FutureNet, FutureNet, FutureNet. Legközelebb rájuk lesz írva FutureNet, FutureNet, FutureNet. So what we are doing, we build a brand. Mi egy brandet építünk. And when you have a brand, then it makes easy to build a business around that brand. És hogyha elég erős a brand, akkor nagyon könnyű egy üzletet építeni a brand köré. And this one oh my God, we had an idea 6 years ago. 6 évvel ezelőtt volt egy ötletünk. 3 years ago we had $200 turnover per day. $200 napi forgalommal. And now we are the main sponsor of the football match Deutschland-Brazil. És mi vagyunk a fő szponzora a futballmeccsnek Németország-Brazília ellen. That makes me proud. Ettől büszke vagyok. And I still know the result of that game. Nem tudom még a játék No, I know it. I still know it. Because this is in 1 month from now. Tudom a játék végeredményét, ez 1 hónap múlva lesz. Deutschland will win 7-1. Németország fog nyerni 7-1-re. Okay, but De this is not the Deutschland-Brazil from today, the player from today. De ezek nem a mai német-brazil játékosok. That is for fun, that is old stars game. But you see some of these really big player from the 10 years ago, 5 years ago, 15 years ago. Ezek 5-10-15 évvel ezelőtti sztároknak a nagy játékosai. But there will be 50,000 people in the stadium. 50 000 ember lesz a stadionban. And it's 120-minute live in the TV in Germany. 120 perces élő Németországban leadott játék. And of course we will make a lot of videos, photos, and you can use that for the marketing later És on. ebből rengeteg fotó, videó fog születni, amit ti is tudtok majd használni a marketingben. So and when I speak about Red Bull and sports, Amikor Red Bullról és a sportról beszélek, then this is the way which we want to go. ezen az úton szeretnénk menni mi is. Lot of sports sponsoring in the future, Még több sportszponzoráció a jövőben. even in Hungary. Magyarországon is. Okay, almost last point from me today. The next, I told you 5 minutes ago, we are building a brand. Ahogy mondtam az előbb, mi brandet építünk. And what we are doing now is we will open the second FutureNet Cafe very quickly. Meg fogjuk nyitni 3 hamarosan weeks a második FutureNet kávézót körülbelül 3 héten belül in Poland. Lengyelországban. And this is the city called Wrocław, and they have a market square in the middle of the city. Ez egy Wrocław nevű város, ahol van egy piactér a város közepén. And normally you have no chance to get a restaurant in that market, in that area. És általában azon a területen nem tudunk kávézót vagy ingatlant venni, But with our connection we get it. de a kapcsolatainkon keresztül And in sikerült. 3 weeks we will open the second FutureNet Cafe. És 3 héten belül megnyitjuk a második FutureNet kávézót. When you go to Poland, of course, you can pay there with the Futuro. Amikor mész oda Lengyelországba, természetesen ott tudsz futuróval fizetni, In the lobby will be the ATM, és lesz egy ATM is ott. and we will show the world FutureNet is real. Meg fogjuk mutatni a világnak, hogy a FutureNet valódi. It's not just a website Ez nem csak egy weboldal, with a laptop on the kitchen table. ahol van egy laptop egy konyhaasztalon. This is a real company. Ez egy valódi cég. So, and what we are still working on is in Warsaw, in the capital of Poland.
Varsóban, Lengyelország fővárosában. We have a restaurant there, 900 square meters in 3 floors. Van ott egy étterem, 900 négyzetméter, 3 emeletes. And we will open that in 2018 too. És reméljük, hogy 2018-ban. And I get the message that I must be a little bit faster. Okay, no problem. És megkaptam az üzenetet, And hogy we will build around that a franchise system all over the world. egy ehhez hasonló franchise rendszert fogunk képíteni szerte a világon. And I will push that we will have quickly as possible also in Budapest the first FutureNet Café. És nyomni fogom, amennyire csak tudom, hogy Budapesten is megszülethessen az első FutureNet Café. A tip from my side. Egy tipp az én oldalamról. If you have stock from Starbucks, better sell them now. Ha van Starbucks részvényed, akkor azt jobb most eladni. Okay, so and the last point for today, we have this year another highlight. Az utolsó pontban van egy másik highlightunk. That is the picture from last year from Macau, from our World Convention. Ez a tavalyi Makaui kép a világgyűlésünkről. And we will go back this year to Macau. Idén is vissza fogunk menni Makauba. On the 9th of September. Szeptember 9-én. And I know many of you are for a couple of years in MLM, and many of you was successful in other companies. Tudom, hogy többen vagytok a teremben, akik éveket töltöttek már MLM-mel és sikeresek vagytok más cégekben. And you know, the world conventions, anyway, the national conventions, the world conventions, they are very, very, very important for your success. És tudjátok, hogy a nemzeti összejövetelek és a világtalálkozók nagyon fontosak a te sikeredhez. There you can see the big picture. Ott láthatod a nagy képet. Yes, it costs money. Igen, pénzbe kerül. It costs time. Időbe. You need, to do something for that. Tenned kell ezért. But this kind of investment De ez a fajta befektetés comes many, many, many times back. nagyon sokszor megtérül. When we open the ticket sale, be sure that you get your ticket. Amikor elérhetővé tesszük a jegyvásárlást, legyen neked jegyed. To make this come true, Ahhoz, hogy ez igaz lehessen. become an internet millionaire with FutureNet and the Futuro. Legyél egy internetmilliómos a FutureNettel és a Futuroval. It's time for rock and roll. Itt az idő a rock and rollhoz. And I give you one promise, Teszek egy ígéretet. because everything what I told you at the beginning about my passion to Hungary and Budapest is really true. Mert minden, amit mondtam az elején a szenvedélyemről Magyarországgal, az mindig az. And the same like in Slovenia, Alex know that I never make empty promises. És ahogyan Szlovéniában is látjuk, Alex ezt tudja, sosem mondtam üres ígéreteket. We will support you here in Hungary as much as we can, Támogatni fogunk téged itt Magyarországon, amennyire csak tudunk. because we want to do with you together a successful business, and we want to have fun, and let's do it. Mert azt szeretnénk, hogy együtt egy sikeres, élvezetes üzletet tudjunk építeni. Thank you very much. Köszönöm szépen! Thank you. Thank you. Great job.